reggelt kívánok, kedves testvérek! Álljunk föl és imádsággal kezdjük meg az alkalmunkat. Urunk, köszönjük neked ezt a szép nyári napot. Köszönjük, hogy együtt lehetünk testvéreinkkel. Kérlek, hogy legyél itt közöttünk, áld meg ezt az alkalmat, hogy úgy tudjunk innen elmenni, hogy jobb emberek legyünk, mint ahogy ide jöttünk. Köszönöm, hogy jöhetünk hozzád. Amen. Foglaljunk helyet, és Szabó Erzsike fog minket imára buzdítani. Kedves testvérek, én most egy olyan ima témát hoztam elétek, ami legális ugyan, de mégis nagyon sok ember életét teszi tönkre. 3 igeverset szeretnék felolvasni a Máté 6.24-ből. Senki sem szolgálhat 2 úrnak, mert vagy az egyiket gyűlöli, és a másikat szereti, vagy az egyikhez ragaszkodik, és a másikat megbeti. Nem szolgálhatok Istennek és a mammonnak. A másik igevers 1 Timóteusz 6.10. Mert minden rossznak gyökere a pénz szerelme, mely után sóvárogva egyesek eltévejednek a hittől, és sok fájdalmat okoznak önmaguknak. A másik pedig a Zsidók 13.5. Ne legyetek pénzsóvárok, érjétek be azzal, amitek van, mert ő mondta, nem maradok el tőled, sem el nem hagylak téged. Ez az ige azért jött elém, mert összetalálkoztam egy ismerősömmel, és egy jó kis beszélgetésbe kezdtünk, régen találkoztunk már. És ez adta az ihletet, mert beszélgetés közben azt mondja nekem, hogy gyere már, menjünk be a lottózóba, vegyünk lottót, hát ha szerencsét hozunk egymásnak, mert már rég találkoztunk. Hát én mondtam neki, hogy én nem lottózok, de mehetünk. Azt mondja, hogy nem. Hát mondom, mert én nem a szerencsébe bízom, hanem az Úr Jézus Krisztusban. A mamonnak és a Jézus Krisztusnak egyszerre szolgálni nem lehet. Vagy ebbe bízok, vagy ő benne. És mondtam neki, hogy a szerencsejátéknak nagyon sok válfaja van, a sátán ezzel a kicsivel kezdi, aztán majd megy tovább. A játékgépek, a tőzsde, és még sorolhatnám. Ez a játék függőség rabbá tesz és megkötöz. A sátán nagyon sok mindennel megpróbál bennünket kísérteni. A lottót ugyan nem tiltja a Biblia konkrétan, de ha azt vesszük, hogy azért lottózom, mert szeretnék gazdagságra szert tenni, akkor erre már találunk utalást a Bibliában. Egyszer engem is beszippantott a játékgép, és minden nap eltökéltem, hogy na, még a közelébe sem megyek. De mikor jött az zárás ideje, már alig vártuk, hogy a vendégek elhagyják a termet, és kezdtük mi. Csak úgy tudtam tőle megszabadulni, hogy kiléptem a munkahelyemről, mert már láttam, hogy több kettőnél.
és a kollégámnak ráment a házassága, a főnököm eljátszotta az éttermét. Ezért figyelmeztet bennünket a Jóisten, hogy nem szabad ilyesmibe belekeveredni. Komoly aggodalommal szól hozzánk, mert mit használ az embernek, ha az egész világot megnyeri és lelkében kárt val. Ezért imádkozunk, hogy olyan sok mindent kínál ez a világ, de jól meg kell nézni, mert szépen becsomagolva tárja elénk. Imádkozzunk. Istenem, köszönöm a féltést, a figyelmeztetést, hogy gondoskodsz rólunk. Mindent magad, ami földi létezésünkhöz szükséges. Hálás vagyok, hogy megszabadítottál engem is a sátán csapdájából. Segítsd meg mindazokat, akik a te szabadításodra várnak. Amen. Most néhány énekkel dicsőítsük Istent. Amen.
Most pedig fogadjátok szeretettel Szabó Iván testvérünket, ő a érdi késői első gyülekezetből jött hozzánk, és ő fogja mondani, hogy Isten bizott ránk. Köszönöm szépen. Szeretettel köszöntök mindenkit, annak is, akinek esetleg még nem adtam a kezemet személyesen. Megtisztelő és jó itt lenni közöttetek. Nem tudom, tegeződhetünk, vagytok egy páran, akik idősebbek nálam, de sokkal könnyebb úgy, hogyha tegeződünk. Köszönjük szépen, hogy fogadtatok bennünket. Hoztunk magunkkal néhány fiatalt, hogy kicsit táguljon a szemszögük, lássanak mást is, más gyülekezetet is, és hogy egy kis tapasztalatot gyűjtsenek. És tudom, hogy nyári időszak van, ez nálunk is kicsit gyengébb ilyenkor, ugye az emberek pihennek, mennek szabadságra ide-oda, és Máté megkért, hogy jöjjek el, helyettesítsem. Úgyhogy örömmel vagyunk itt veletek. Érdről, a késő első gyülekezetből jöttünk, nem tudom, hogy ez mennyit mond nektek, de ugyanazt az Urat szolgáljuk, és ezt jó átélni újra, hogy bár személyesen nem ismertünk senkit közöttetek, mégis van egy pont, ami miatt tudunk találkozni, ami miatt azonos az érdeklődésünk, ahol mégsem vagyunk idegenek, mert testvérek vagyunk, mert közös a mi Istenünk, közös a mi Atyánk. Mielőtt az igét szeretném nektek olvasni, előtte szeretnék elmesélni egy kis történetet, amit én karácsonykor éltem át egy fél évvel ezelőtt, és nagyon mély hatással volt rám. Van nekem egy barátom, akivel évekig együtt szolgáltunk, és évekig együtt szolgáltuk az Urat. Sok mindent csináltunk együtt, építkeztünk, és ilyen nagyon közel kerültünk egymáshoz. Ő most Németországban él, és most már azóta neki is nagy családja van, és karácsonykor kint voltunk a családunknál, és találkoztunk a Barnussal, így hívják a barátomat, hogy Barnus. Találkoztunk vele, és elmesélte az ő történetét, ezt szeretném veletek megosztani. Elmondta, hogy másfél évvel ezelőtt a gyülekezetében, ő egy nagy gyülekezetbe jár, 1000 fős gyülekezet körülbelül, a gyülekezetében feltűnt neki, hogy valaki, egy család ott ült az Isten tiszteleten, akiket még soha nem látott. És az Isten tisztelet után oda ment hozzájuk, hogy köszöntse őket, és a férfi, aki kiderült, hogy svájci, odafordult hozzá, és azt mondta neki, hogy van egy üzenete Istentől az ő számára, elfogadja-e? És mondta Barnus, hát persze, hát majd az idő úgyis kipróbálja, hogy ez Istentől van-e vagy sem. És azt mondta neki ez a férfi, hogy ő csak 2 dolgot lát, azt, hogy egy nagy épület körül állványok vannak, és minden össze fog zuhanni, minden össze fog dőlni, és ezután pedig egy zöld, nagyon szép rétet lát, ahol béke van és nyugalom. És ezt nem tudja, mit jelent, de ezt szeretné átadni Barnusnak. És hát Barnus egyből kíváncsi lett, mert az ő munkahelye az állványokkal foglalkozik. Tehát ő úgy dolgozott, egy olyan munkahelyen dolgozott, ahol állványokkal foglalkoztak, és 1,5 hónappal később a Barnust elbocsátották a munkahelyéről. Hát minden összedőlt, ugye 2 gyerekkel, építkezés, vagy hitellel, adóssággal a háta mögött, azért ez nem olyan könnyű. Mit tegyen, és meglepő a számára az volt, hogy egy nagyon nagy mély nyugalom és béke van benne. És nem ment el szabadságra, ugye ilyenkor az szokott lenni, hogy elbocsátanak, akkor mi kiveszünk a szabadságot, mi kapunk is valamit, nem tudom, végelszámolás, ez az amaz, és a Barnus ott maradt és dolgozott tovább. Sőt, olyan kedvel dolgozott, és olyan befektetéssel, hogy élete legnagyobb üzletét hozta ennek a cégnek, 250 000 eurós üzletet hozott be a cégnek. És közben 3 lehetősége lett volna, 3 ajánlatot is kapott, ahova hívták, hogy menjen dolgozni. És a Barnus nem ment el, ott maradt, azt mondta, hogy amíg nem tudja még mi lesz, kivárja a végét,
hogy mi lesz. És behívták a főnökei, és azt mondták neki, hogy hát végül is mégsem fogják elküldeni. Ők még ilyet nem láttak, hogy valakit elküldtek, és minimum ugyanazzal a hozzáállással, nyilván nem a személye miatt akarták elküldeni, hanem leépítések voltak, hogy ilyen hozzáállással dolgozik, és még ahelyett, hogy próbált volna mindent kivenni a cégből, amit még magával vihet, ehelyett egy hatalmas üzletet kötött a cégnek, stb. És felajánlottak neki egy másik munkakört, mivel abban nem tudták megtartani, hogy szorítva voltak, hogy ezt le kell építeni, de egy másik munkakört felajánlottak a Barnosnak, ami igazából a számára egy sokkal kedvezőbb, egy sokkal nyugodtabb, egy sokkal békésebb, nem kell annyi olyan tempóban dolgoznia, vagy annyira megfeszítenie magát. Tehát egy számára sokkal nyugodtabb, úgy érezte magát, mint egy zöld réten, ahol békesség van, ahol felfrissülhet, és ahol nyugalomban van. És így megmaradt a munkája, kicsit jobban is keres, egy nyugodtabb, kevesebb munkával. Miért mondtam el ezt a történetet? Majd talán össze tudom kapcsolni, sőt, nyilván össze fogom kapcsolni azzal, amit az igéből szeretnek veletek megosztani, és ez nem más, mint az apostolok cselekedetének a 26. része, ezt fogom felolvasni. Tehát az ige, amit felolvasok, az az apostolok cselekedete 26. része. Itt így szól az ige: Agrippa erre így szólt Pálhoz: megengedjük, hogy szólj a magad mentségére. Akkor Pál kinyújtotta a kezét, és védőbeszédet mondott. Boldognak tartom magam, Agrippa király, hogy mindazok ellen, amikkel a zsidók vádolnak ma előtted, védekezhetem. Mert te kiváló ismerője vagy a zsidók minden szokásának és vitás kérdéseinek. Kérlek azért, hallgass meg engem türelemmel. Életemet, amely kezdettől fogva népem között és Jeruzsálemben folyt, ifjúságomtól fogva ismerik a zsidók mindnyájan. Mivel ők kezdettől fogva ismernek, tanúsíthatják, ha akarják, hogy kegyességünk legszigorúbb irányzata szerint éltem, mint farizeus. Most is amiatt a reménység miatt állok itt vád alatt, amelyet atyáinknak ígért Isten. Ennek a teljesülését reméli 12 törzsünk is, éjjel-nappal álhatatosan szolgálva Istennek. Ezért a reménységért vádolnak engem a zsidók, Agrippa király. Miért tartjátok hihetetlennek, hogy Isten halottakat támaszt fel? Én egykor elhatároztam magamban, hogy mindent meg kell tennem a názareti Jézus neve ellen. Meg is tettem ezt Jeruzsálemben, és a főpapoktól kapott felhatalmazás alapján a szentek közül sokakat börtönbe vetettem. Amikor pedig megölték őket, én is ellenük szavaztam. A zsinagógákban mindenfelé gyakran büntetéssel kényszerítettem őket káromlásra, sőt, ellenük való féktelen őrjöngésemben egészen az idegen városokig üldöztem őket. Egyszer éppen ilyen ügyben utaztam a főpapok felhatalmazásával és megbízásával Damaszkusz felé. Déltájban az úton láttam, ó király, amint a mennyből a nap fényénél is ragyogóbb világosság sugároz körül engem és utitársaimat. Mikor pedig mindnyájan a földre estünk, egy hangot hallottam, amely így szólt hozzám héber nyelven: Saul, Saul, miért üldözöl engem? Nehéz neked az ösztöke ellen rugódoznod. Erre ezt kérdeztem: ki vagy, Uram? Az Úr pedig így válaszolt: én vagyok Jézus, akit te üldözöl. De kelj fel, és állj a lábadra, mert azért jelentem meg neked, hogy szolgámmá tegyelek, hogy tanúbizonyságot tegyél arról, amiket láttál, és arról, amit ezután fogok neked magamról kijelenteni. Megoltalmazlak a néptől és a pogányoktól, akikhez küldelek. Azért küldelek el, hogy nyisd meg a szemüket, hogy a sötétségből a világosságra, és a sátán hatalmából az Istenhez térjenek. Hogy az én bennem való hitáltal megkapják bűneik bocsánatát, és örökséget nyerjenek azok között, akik megszenteltettek. Ezért Agrippa király, nem voltam engedetlen a mennyei látomás iránt, hanem először Damaszkuszban és Jeruzsálemben, majd Júdea lakóinak és a pogányoknak hirdettem, hogy térjenek meg, forduljanak az Istenhez, és éljenek a megtéréshez méltóan. Ezért fogtak el engem a zsidók a templomban, és ezért akartak kivégezni.
De mivel az Isten mind mai napig megsegített, itt állok, és bizonyságot teszek kicsinyeknek és nagyoknak, és semmit sem mondok azon kívül, amit Mózes és a próféták megjövendöltek. A Krisztusnak szenvednie kell, és mint aki elsőnek támad fel a halottak közül, világosságot fog hirdetni a népnek és a pogányoknak. Mikor pedig ezeket hozta fel védelmére, Festus hangosan így kiáltott: bolond vagy te, Pál, a sok tudomány őrültségbe visz. Pál azonban így válaszolt: nem vagyok bolond, nagyon becsült Festus, hanem igaz és józan beszédet szólok, mert tud ezekről a király, akihez bátran szólok, mert nem hiszem, hogy rejtve volna előtte ezek közül bármi is, hiszen nem valami zugban történt dolgok ezek. Hiszel-e, Agrippa király, a prófétáknak? Tudom, hogy hiszel. Agrippa így szólt Pálhoz: majdnem ráveszel engem is, hogy kereszténnyé legyek. Pál pedig így válaszolt: kérem az Istentől, hogy előbb vagy utóbb nem csak te, hanem azok is, akik ma hallgatnak engem, olyanná legyenek, amilyen én is vagyok, e bilincsek nélkül. Ezután felállt a király, a helytartó, Bereniké, és felálltak a velük együtt ülők. Távozóban így beszélgettek egymás között, semmi halálra vagy fogságra méltó dolgot nem tett ez az ember. Agrippa pedig ezt mondta Festusnak: szabadon lehetne bocsátani ezt az embert, ha nem fellebbezett volna a császárhoz. Eddig az ige. A kérdés az, amit én ma szeretnék feltenni magunknak, hogy hogyan tudunk jelen lenni a társadalomban. Hogyan tudunk úgy jelen lenni, hogy képviseljük Krisztust, hogy képviseljük azt a hitet, amiben mi élünk. 2 történetet hallottatok most az előbb. Hallottatok egy néhány hónappal ezelőtt, vagy 1-2 évvel ezelőtt történt dolgot, és hallottunk egy közel 2000 évvel ezelőtt történt eseményről. Mind a kettőben látható Istennek az ereje és Istennek a hatalma. Amit én ma szeretnék elérni, az az, hogy lássuk azt, hogy az Isten igéje, amit tanít, az ma is helytálló, az ma is valóságos a mi életünkben. A körülöttünk lévő világgal, ha innen kimegyünk és a hétköznapokat éljük, a körülöttünk lévő világgal a találkozás az összeütközés. Egy igaz Krisztus követő ember, egy igaz Jézus követő ember, aki hisz, annak ez a találkozás, ez összeütközés, ez konfrontáció, bizonyos esetekben botrány, ahogy Pál is beszél erről. Ma talán sokkal inkább, mint akkor. Mert ma mit követel meg tőlünk a világ? Tartsunk mindent tiszteletben, mindent is tartsunk tiszteletben, mindenkinek a jogait, az elképzeléseit, bocsánat, ha azt mondom, hogy mindenkinek az agymenését tartsuk tiszteletben, és legyünk toleránsak, és mennyire nehéz egy ilyen közegben hitelesen képviselni Krisztus, hitelesen képviselni a mi hitünket. És a problémánk az, hogy a természetünkből fakadóan kerüljük ezt az összeütközést. Ez van belénk kódolva, mert azt szeretnénk, hogy elfogadjanak. Azt szeretnénk, hogy azok az emberek, akikkel találkozunk, azok elfogadjanak bennünket. Aztán bennünk van az a szégyen, hogy én más vagyok, én nem úgy csinálom, neked ez nem felel meg. És lehetne sorolni ezeket a dolgokat, hogy miért félünk az összeütközéstől. Miért félünk ettől a találkozástól. És nagyjából 2 út az, amit választani szoktunk ilyenkor. Én mindenképpen felfedeztem ezt magamban. Elzárkózunk, nem mutatom meg, hogy ki vagyok, nem mutatjuk meg, hogy mi Krisztus hívők vagyunk, vagy pedig hasonlunk. Bizonyos dolgokban hasonlunk, ne legyek annyira kirívó, ne legyen ez az ütközés annyira botrányos, annyira látványos. Egy Bosch nevű teológus úgy fogalmazta meg, hogy a misszió minden találkozás, amit egy Krisztus követő a világgal elszenved, vagy átél, ezek a találkozások, ez mind misszió. És ez a misszió a jelenléten áll vagy bukik. Mégpedig 2 jelenléten.
Az Isten népének a jelenléte az emberek között. Ha nem vagyunk jelen, akkor nincs misszió. A második jelenlét pedig Isten jelenléte az ő népe között. Hogyan válik láthatóvá Isten, ha nincs közöttünk? Ha ő nincs jelen az Isten népe között, és hogyan látja ezt meg a világ, hogyha az Isten népe nincs az emberek között? Hogyan jelenik meg a gyakorlatban ez? Ha ezt az ige szakaszt, amit felolvastam, megvizsgáljuk, akkor talán feltűnt nektek is, hogy Pál mennyit beszél magáról. És két megállapítást tehetünk ennek a szakasznak az alapján. Az egyik az, hogy az számít, hogy hűséges vagyok-e Istenhez és az evangéliumhoz. Pál egy nehéz helyzetben volt. És akkor már elég hosszú ideje volt nehéz helyzetben, és ő hűséges volt az evangéliumhoz. Nem engedte, hogy a félelmei irányítsák az ő beszédét, az ő viselkedését. A másik pedig, amit megállapíthatunk, hogy az számít, hogy én ki vagyok, és nem az, hogy mit mutatok. Sajnos ez is belénk van kódolva, hogy szeretnénk egy képet mutatni magunkról, de nem ez számít, hanem az számít, hogy valójában ki vagyok. Hogyha visszatekintünk a történelem során a mi keresztény múltunkra, erre a 2000 évre, hát amit valljuk be őszintén, azért nem túl dicsőséges. És az egyház mégis áll, és a hit mégis jelen van, akkor meg kell állapítanunk, hogy azért ez nem a mi érdemünk. Ez nem az emberek, nem a hívők érdeme, hanem egyedül Istennek az érdeme. Ő maga végzi ezt a missziót. Ő van jelen az Isten népe között, és ő formál bennünket, hogy azok legyünk, akik aztán jelen tudunk lenni az emberek között, a társadalomban. És ez azt jelenti, hogy ha Isten viszi a missziót, ez nem azt jelenti, hogy nekünk nem kell semmit tenni, hanem azt jelenti, hogy azzal, akik vagyunk, ezt meg kell mutatnunk bárhol, ahol vagyunk. Ez láthatóvá kell, hogy váljon. Bármit, amit teszünk, az misszió. És nekem nagyon tetszett, ahogy Erzsike, ugye? Hogy Erzsike elmondta, hogy jó, menjünk be a lottozóba, de én nem veszek lottót. Miért? Hát ki kell minden lehetőséget próbálni, meg használni, nem? Nem, mert az én hitem Krisztusban van. Pontosan erről beszélek, hogy ki vagyok. Hogy ezekben a helyzetekben láthatóvá teszem azt, hogy én ki vagyok. Láthatóvá teszem azt, hogy ki nekem Krisztus. Minden, amit csinálunk, bárhol vagyunk, minden, amit csinálunk, az misszió. És most itt szeretnék visszacsatolni Barnosnak az esetére, a barátomnak az esetére. Hogy amikor kirúgták, akkor nem mérgelődött, nem átkozódott, nem bosszút forralt, vagy nem a hasznot akarta kihúzni, hanem bízott az ő Istenében, és ő megmutatta, hogy ő ki. Megmutatta, hogy mi van az ő szívében. Semmiféle számítás nem volt. Én ismerem a Barnost, és tudom, hogy semmiféle számítás nem volt, semmiféle hátsó gondolat nem volt azzal, hogy én majd most lenyűgözöm a főnökeimet, vagy megfőzöm a főnökeimet. Hanem egyszerűen ez volt benne. Ő tudta, hogy őt elbocsátották, kész, pont, itt a vége. Ezen nincs mit másítani. És Isten mégis tudott másítani. De ő megmutatta, hogy ő kicsoda. Tehát az számít, hogy mennyire vagyok hűséges Istenhez és az evangéliumhoz, és hogy én ki vagyok valójában, mert ez abban fog meglátszani, hogy én ki vagyok, és nem az, amit mutatok. Azt kell meglátnunk ebben a szakaszban, azt kell észrevennünk, hogy először is ez a misszió, ami mindenféle cselekedetünk, mindenféle helyzetben, ez a misszió, ez nem a körülményeinktől függ. Nem a módszerek, vagy az időszakok, és nem a körülményeknek a függvénye az, hogy mi Istent képviseljük, vagy sem. Képzeljük el ezt a szituációt. 2000 évvel ezelőtt egy hatalmas teremben ott van Palesztina két leghatalmasabb embere, az akkori
Palesztina két leghatalmasabb embere, és vizsgálatot tart. Sokan vannak jelen a teremben, nagy tömeg van, ott áll Festus, az ő gyönyörű bíbor palástjában, ott áll mellette Agrippa király a koronájával és a pompájával, tele van a terem, és egyik ügyet tárgyalják a másik után. Egyik kihallgatás, egyik meghallgatás, egyik vizsgálat a másik után. Festus, az ő bíbor palástjában ott áll a római helytartó, az igazi gyűlölt, akit mindenki szívből utált, még a mellette álló Agrippa király is. Mert ő testesítette meg Rómát, ő testesítette meg a leigázó idegen hatalmat, és ő egy új helytartó volt akkor, még nem ismerték annyira, de biztos, hogy gyűlölték. És ott áll Agrippa király, az ő teljes pompájával, aki pedig egy 4. generációs uralkodó, mégpedig egy olyan családból, akik rettenetesen ambiciózusok, bármit elkövetnek a hatalomért, bármit szó szerint, és erkölcsileg romlottak. Ez a család, csak egy pillanatra így fussunk végig rajtuk, ennek az Agrippa királynak a dédapja, ő Nagy Heródes. Ugye az ő dicsőséges tette, hogy amikor Jézust el akarta kapni, akkor a betlehemi gyermekeket megölette. Mert a hatalmat meg akarta tartani. Aztán az ő fia, a mostani királynak a nagyapja, ő Antipás, ő Galileás 4. fejedelme, aki pedig Keresztelő Jánosnak a fejét vette. Mert valami olyat mondott neki, ami az ő presztízsét rombolta az emberek előtt. Amit ő nem akart hallani. Aztán a következő, és őt nevezte úgy az Úr Jézus, hogy a róka. Mondjátok meg annak a rókának. És a következő, a mostani király apja, pedig az Agrippa király, ő volt az, aki megölette Jakabot. Karddal megölette Jakabot. És a mostani második Agrippa király az, aki előtt ott áll Pál, aki kihallgatja Pált. Hát túl sok jóra nem számíthat egy ilyen családból. Én azt gondolom, hogy Pál annyira nem gondolta azt, hogy olyan könnyen tudja ezeket az embereket befolyásolni, vagy hatással lenni rájuk. Egy ilyen családban, ahol ez a szemlélet, ahol ez az erkölcs uralkodik, túl sok jóra nem számíthat Pál. És ő ott áll, az ő jobb kezén van egy bilincs, azon van egy lánc, és mellette áll egy római katona, akinek a bal kezén van egy bilincs, és össze vannak láncolva. És Pál már 2 éve fogságban van. Ez azt jelenti, hogy ő 2 éve egy katonához oda van láncolva. Elég hosszú a lánc, hogy valahogy élje az életét, na de hát azért képzeljük el, 2 éve úgy élni. Mindent, amit teszek, ott van mellettem valaki. Akár eszek, iszok, alszok, bármit csinálok, ott van mellettem valaki. Volt egy barátom még a megtérésem előtt, Csitinek hívták, és sziklát másztunk, mi nagyon jó gyerekek voltunk, oda mindig tiltották, hogy oda menjünk, de hát annál inkább. És sziklát másztunk, és a Csiti leesett a szikláról. És ahogy leesett, hanyott, hátra tette a 2 kezét, és arra érkezett le, és eltörte mind a 2 kezét. És így volt keresztbe, gipszbe rakva a keze. Hát ez azt jelentette, hogy 6 hétig az édesanyja intézett mindent. Fürödni, vécére menni, stb. Tehát mindent. De most képzeljük el Pált, aki 2 éve úgy él, hogy össze van láncolva egy emberrel. Nyilván ők váltják egymást minden nap, de Pál mellett mindig ott van valaki. És ott áll most a helytartó és a király előtt, 2 éve fogságban, nem vádol senkit, pedig igazságtalanság történt vele, csupán védekezik. Csupán védekezik. Nem türelmetlenkedik. 2 éve húzódik az ügye, és a szavaiból nem érezzük ki azt, hogy ő támadna, hogy ő vádolna. Ő nagyon korrektül elmondja azt, hogy ő hogy látja a dolgokat.
És itt jön az a megdöbbentő, amit olvasunk Páltól. Ebben a helyzetben a gyűlölt helytartó, a retteget király, 2 éve rabságban, és azt mondja, boldognak tartom magam, Agrippa király, hogy ma előtted védekezhetem. Engemmel bevágtak Pálnak a szavai. Boldognak tartom magam, hogy most előtted védekezhetem. Miért? Mert minden, amit teszek, bármi, ami történik velem, bárhol vagyok, bármit teszek, az misszió. És Pál így tekint erre a dologra. Megmutathatom, hogy én ki vagyok. De ennél sokkal fontosabb, hogy megmutathatom, hogy ki az én Istenem. Ez a helyzet, ez a szituáció, ez az Izrael királya előtt való bizonyságtételnek az alkalma. Ott áll a helytartó, és ott áll a király, és erre Pál nem úgy tekint, hogy velem mi történt, és nem magát sajnálgatja, és nem ezzel van elfoglalva, hanem azt mondja magának, hogy ez a király előtt való bizonyságtételnek az alkalma. És itt ilyen pontoknál kell megállnunk és feltenni magunknak a kérdést, hogy amikor igazságtalanság ér, amikor már nagyon régóta húzódik valami, akkor, amikor szenvedünk, akkor, amikor fáj, akkor, amikor kiszolgáltatott helyzetben vagyunk, akkor tudunk-e jelen lenni? Akkor tudunk-e úgy ott lenni, hogy Krisztus láthatóvá váljon? Láthatóvá váljon az, hogy én ki vagyok, hogy ez hitelességet adjon, és láthatóvá váljon az, hogy ki a Krisztus. Ha Pál nem kerül ilyen helyzetbe, ha a zsidók nem vádolják őt be, ha nem üldözik az ő hite miatt, ha nincs egyszerűen egy ilyen helyzetben, akkor valószínűleg Pál soha nem jutott volna egy ilyen lehetőséghez, hogy ott álljon a király előtt, és ott álljon a helytartó előtt, és hirdesse nekik Krisztust. Mert bárhol vagyunk, bármit csinálunk, az misszió. És ugye a probléma az, hogy ez lehet negatív előjelű is. A zsidókat jól ismerő király előtt felvázolja a helyzetet. Ugye, ahogy láttuk, Agrippa király azért régóta itt él a zsidók között, ők nem voltak teljesen zsidók, de ismeri a zsidókat, az ő hitüket, az ő kultúrájukat, mindent ismer, és felvázolja előttük a helyzetet, és itt van az, hogy ő erősen hangsúlyozza, hogy kicsoda, mármint Pál. Erős egészen végig, ezt, hogyha még egyszer olvassátok a szakaszt, akkor látható ebben, hogy erősen hangsúlyozza, hogy ő kicsoda. Miért? Mert ő egy teljesen önazonos ember. Nincs az, hogy amikor jól megy a sorom, amikor a keresztény istentiszteleten vagyok, akkor egy másféle Pál vagyok, mint amikor fogságban vagyok. Nincs az, hogy amikor jólétben vagyok, akkor egy másfajta Pál vagyok, mint amikor szükségben vagyok. Nincs az, hogy akármilyen helyzetben, vagy annak az ellenkezőjében más. Hanem Pál azt mondja, hogy ez vagyok én. És talán emlékeztek arra az ige szakaszra, amikor azt mondja, hogy megtanultam bővölködni, szűkölködni, és mindent megtanultam. És minden helyzetben ugyanaz az ember vagyok, aki Krisztusban hisz, akinek Krisztus az Ura. És azt mondja, hogy most is emiatt a reménység miatt állok itt. Most is a hitem miatt állok itt. Bár azért, mert mások vádolnak, de nekem ez boldogság. Hogy elmondhatom, hogy én miben hiszek. Az evangelizációjának, a missziójának az ereje 2 pilléren nyugodott. Az egyik, az az evangélium maga, az evangélium valódisága, amit elmondott, amit elolvastunk. A másik pedig az, hogy ő egy önazonos ember, hogy ő mindig ugyanaz, hogy ő mindig az. És mind a 2 hiteles volt és valódi. És én azt gondolom, hogy a missziónak ez a kulcsa. Sok olyat láttunk már, amikor missziós alkalmak, missziós tevékenységekben nem láttuk a hitelességet. És az a helyzet, ha mi nem látjuk, akkor a világ sokkal inkább nem látja. A bennünket körüllevegő emberek sokkal inkább, hogy tanúbizonyságot tegyél rólam,
hogy szolgámmá tegyelek, hogy tanúbizonyságot tegyél arról, amiket láttál, és arról, amit ezután fogok neked magamról kijelenteni. És vissza szeretnék egy pillanatra utalni Barnosra, az én barátomra. Egy nagyon nehéz helyzetben volt hiteles. Azért a legtöbbünk, azt hiszem, hogy itt többen átéltek már hasonló szituációkat. Azért a legtöbbünknek ilyenkor elkezd szűkülni egy kicsit a gyomra, vagy nagyon. Mi lesz holnap? Mi lesz a családommal? Hogy fogom fizetni a hitelt? Hogy teszek ételt az asztalra? A létbizonytalanság nagyon-nagyon erős harapófogó. És a Barnos egy ilyen helyzetben hogyan tudott bizonyságot tenni? És ezért mondtam azt az előbb, hogy ezt nem lehet eljátszani. Ezt nem lehet betanulni és elmutatni. Azért maradt nyugodt a Barnos, és azért tette azt, amit tett, mert ő tudta, hogy az ő élete ura Jézus. Akármi történik. És erre értem azt, amikor azt mondom, hogy önazonos vagyok. Hogy a lehetetlen helyzetekben is ez van beírva ott mélyen, és ennek megfelelően fogok reagálni. Ez az, amit nem lehet megtanulni, ez az, amit nem lehet eljátszani, ez az, amit nem lehet bemutatni. Nyugodt maradt, mert tudta, hogy az ő élete ura Krisztus. Pál az ő történetével összeköti az evangéliumot, és egyszer csak valami nagyon érdekes történik ebben a teremben. Ugye Pált azért vitték oda, hogy a helytartó és a király kihallgassa, meghallgassa, megvizsgálja az ő ügyét. És egyszer csak Pál, aki 2 éve fogságban van, lánccal van odakötve egy katonához, egyszer csak ő az, aki uralja a termet. Egyszer csak ő az, aki irányítja azt, ami ott történik. Hiszel-e Agrippa király a prófétáknak? Tudom, hogy hiszel. Én azt gondolom, hogy a teremben megfagyott a levegő. Mit csinál a vádlott? Mit csinál a vizsgálat alatt lévő? Számon kéri a királyt? Egyszerűen megfordult a szituáció. Nem a király és a helytartó volt az, aki irányította a beszélgetést, hanem Pál. Egészen pontosan a benne élő Krisztus. Megfagy a levegő, és a király, én azt gondolom, hogy nem is tud mit mondani hirtelen, mert így válaszol, hogy majdnem ráveszel engem is, hogy kereszténnyé legyek. Egy kicsit ilyen, én azt érzem ebben a válaszban, hogy tereljük valahogy a szót. Most csináljunk valamit, mert elvesztettem a kontrollt az egész fölött. És ez mekkora bizonyság, ez mekkora misszió, amikor ott áll a vádlott, és egyszer csak láthatóvá válik, az az erő, ami ott van benne. Az a hit, az, hogy az ő ura Krisztus. És igazából Krisztus válik láthatóvá a teremben. Pálon keresztül. Pál pedig így válaszol, kérem az Istentől, hogy előbb vagy utóbb nem csak te, hanem azok is, akik ma hallgatnak engem, az egész telelévő terem, olyanná legyenek, amilyen én is vagyok, és fölemeli a kezét, megrázza a láncot, e bilincsek nélkül. Mit mond tulajdonképpen Pál? Azt mondja, hogy teljesen mindegy, hogy rajtam vannak-e ezek a bilincsek, rajtam van ez a lánc. Én azt szeretném, hogy te, király, olyan legyél, mint én. Ilyen szabad. És nem tudom, érezzük-e a helyzetnek a komikumát. Érezzük az egész szituációnak az erejét. Hogy ott áll a fogságban lévő Pál, és azt mondja a királynak, hogy hát király, neked nem megy jól a sorod. Én azt szeretném, én azt kívánom, én azt szeretném a számodra, hogy te ugyanolyan boldog és szabad ember legyél, mint én. És azt hiszem, hogy ott a légyzümmögését lehetett hallani. Szerintem a teremben mindenki erre figyelt. Pál teljesen önazonos. Őszintén hitt abban, amit képviselt, és szerette volna, hogy mindenki, ugye nem csak a királynak mondja, azt mondja, hogy mindenki, aki ma hallgat engem, szerette volna, hogy mindenki kereszténnyé legyen, szabad
legyen, és ne kelljen rabságban élnie. Magyarul ő azt mondta ott, Agrippa király, nem én vagyok a fogságban, hanem te. Én szabad vagyok, te nem vagy szabad. Neked kéne szabadnak lenni. Na ez egy ilyen igazi missziós helyzet, azt hiszem. És nem tudnak mit felelni. Nem tudnak neki mit mondani. Egyszerűen elfogyott. Elfogyott a királynak és a helytartónak a lehetősége, vagy nem tudom. Pál Krisztust hirdette, és azt mutatta meg, hogy ki ő, ezen keresztül mutatta be Krisztust, ezen keresztül engedte láthatóvá válni Krisztust. És itt az amellett, hogy ő hűséges az evangéliumhoz, hűséges Istenhez és az evangéliumhoz, hogy önazonos, hogy az számít, hogy ő kicsoda, emellett még az is megjelenik, hogy az a szív és az a vágy, hogy a számára nagyon fontos, hogy a másik üdvösséget nyerjen. Ez a szeretet van Pálban. Pálban. Ez a szeretet van benne. És ilyen értelemben beszélek én Pál önazonosságáról. Megvolt benne mind a három. Megvolt benne a hűség az evangéliumhoz, megvolt ez az önazonosság, és megvolt ez a szeretet Pálban. És nézzük meg az összes levelében, amit Pál ír, az összes levelében, bármelyik helyzetben, ugye a leveleinek a felét fogságban írta, az összes levelében, amit ír, azt írja, hogy ő kicsoda. Én Krisztus elhívottja vagyok, Krisztus apostola vagyok, Krisztus szolgája vagyok, és Krisztus fogja vagyok. Így nevezi meg magát a levelekben. Mindig önazonos. És ilyeneket ír a leveleiben, hogy mert nem szégyellem az evangéliumot. Aztán máshol azt írja, ami nyereség volt, kárnak ítéltem a Krisztusért. Aztán újra az életem sem drága, csak hogy elvégezhessem azt a szolgálatot, amelyet az Úr Jézustól azért kaptam. Miért? Hogy bemutassa őt. De talán a legszebb a Filippi levél első részében a 20. vers, ahol azt mondja, hogy várom és remélem, hogy semmiben sem fogok szégyent vallani, hanem mint mindenkor, úgy most is Krisztus egészen nyíltan fogják magasztalni én értem, akár életben maradok, akár meghalok. Ugye ezt már Rómában írja ezt a levelet. Hogy mennyire fontos ez. Hadd meséljek el még egy karácsonyi történetet nektek. Karácsony előtt szoktunk a gyülekezetünkben egy adventestet tartani, ahol hát a gyülekezet jó része jelen van, és ez egy ilyen nagyon nagy alkalom, ahol mindenféle dolgokat csinálunk. A fiatalok szoktak bemutatni különböző jeleneteket, a gyerekek szoktak szolgálni, énekelünk, imádkozunk, stb. És most az elmúlt karácsonykor hívtunk vendégeket. Meghívtunk egy kórust, egy teljesen világi kórust, hogy énekeljenek nekünk. Hát ők akkor még nem tudták, hogy nekik meg az evangéliumot kell végighallgatni. Tehát meghívtuk őket, hogy legyenek jelen. Ha mi nem tudunk kapcsolódni kint, mert nem, egy ilyen kórushoz például nem tudunk kapcsolódni, akkor behívjuk őket. Aztán van Dunaharasztiba az egyháznak, a Pünkösdi Egyháznak van egy női rehabilitációs otthona, és mi rendszeresen járunk ezekhez a hölgyekhez, szolgálunk feléjük, és meghívtuk őket erre az adventestre. Nyilván ennek a végén egy nagy szeretett vendégség van aztán. Meghívtuk őket, és ők is jelen voltak. És ezt az egész estét eltöltötte velünk egy nem hívő emberekből álló kórus, és eltöltötte velünk 17 vagy 18 olyan hölgy, akik azért vannak a rehabilitációs intézetben, mert vagy gyógyszer, vagy drog, vagy alkoholfüggők. És ebből szeretnének meggyógyulni. A többségük nem hívő. És nagyon érdekes volt látni, és nagyon érdekes volt a visszajelzéseket hallani, hogy ők elsősorban nem arra figyeltek, hogy mit mondunk, hanem elsősorban azt figyelték, hogy mi hogyan viselkedünk egymással.
Nem csak velük, az annyira nem számított, mert tudják, hogy is összeszedjük magunkat, és valamit mutatni akarunk. Hanem ők azt figyelték, hogy mi egymással hogyan viselkedünk. Miért? Mert pontosan azt keresi mindenki, amit itt Pál mutat be, hogy önazonosak vagyunk-e minden helyzetben. Minden helyzetben, mert meg fog látszani, hogy mi van a szívünkben. Meg fog látszani, hogy ott valódi Krisztus követés van-e. És a történet úgy zárul, hogy végül Pált elviszik Rómába, ugye olvastuk a végén, hogy hát szabadon lehetne engedni, de mivel ő a császárra appellált, ezért el kell vinni. Elkerül Rómába, ahol még 2 évig van fogságban. Az már összesen 4 év. 4 évet töltött úgy, hogy minden egyes nap oda volt láncolva valakihez. És Rómából azt írja, ugyancsak a Filippi levélben, ugyancsak az első részben, 12. verstől, ezt írja a filippi beliekhez. Szeretném, ha tudnátok, testvéreim, hogy az én helyzetem inkább az evangélium terjedését szolgálja, mert ismerté lett az egész testőrségben, és mindenki más előtt is, hogy Krisztusért viselem bilincseimet. Úgyhogy az Úrban testvéreink többsége fogságom körülményeiből bizalmat merítve, félelem nélkül bátran szólják Isten igéjét. Pál azt mondja, hogy az a helyzet, amiben vagyok, ez az evangélium terjedését szolgálja. Mindenki, az egész testőrségben, és mindenki, aki erről hallott, az ő számukra egyértelmű és nyilvánvaló, hogy Pál miért van fogságban. Krisztusért. Sőt, a római keresztény gyülekezet erőt merít Pál példájából, és hirdetik az evangéliumot. Na ez Pál önazonossága. És szeretném, hogyha ezt a képet vinnénk el magunkkal. Ezt a képet vinnénk el magunkkal, ha csak ennyi marad meg nem tudom ki vizuális, de ha ez marad meg bennünk, hogy Pál ott áll a király előtt és a helytartó előtt egy római katonához odaláncolva. Ha csak ez a kép megmarad, akkor látni fogjuk azt, hogy miről beszél Pál. Azt mondja, az én helyzetem az evangélium terjedését szolgálja. Az egész pretoriánus gárda, a testőrség úgy szerezhetett tudomást Pálnak a történetéről és az ő hitéről, úgy szerezhetett tudomást Krisztusról, hogy napi 24 órában össze voltak vele láncolva. Nyilván váltották egymást, nem tudom hányan vannak egy ilyen gárdában, ha jól emlékszem, valamikor olvastam erről, ha jól emlékszem, egy 16-os csoport vált, tehát azon belül váltották egymást. Ez azt jelenti, hogy 3 hetente mindig valaki sorra került, vagy jó 2 hetente. Valaki mindig sorra került. Éveken keresztül ezek az emberek jobban ismerték Pált szerintem, mint a saját testvérüket. Látták az ő életét, az ő szívét. És így szereztek róla tudomást. Össze voltak valóban bilincselve az apostollal. Ebből a korból ír Seneca, a római filozófus és politikus, de most mint filozófust hallgatjuk őt meg, azt írja, hogy ugyanaz a bilincs köti össze a katonáknál az őrt és a fogját. Azok is meg vannak bilincselve, akik másokat megbilincselnek. Feltéve, ha nem gondolod azt, hogy a bal kézen könnyebb a bilincs. Mit akarok ezzel mondani? Miért idézem Senecát? Mert a kérdés az, hogy én kivel vagyok összebilincselve. Hogy te kivel vagy összebilincselve. Ki az a személy az életedben, aki úgy lát rá az életedre, mint a római katona Páléra. Kivel van összekötve úgy az életem, hogy az a legapróbb mélységekig láthatóvá válik, ahol nem tudom elrejteni, hogy igazából mi van ott belül. Család, munkatárs, barát, szomszéd. Ki az, aki így látja az életemet? Mert az ő számára az én életem valamiféle misszió, valamiféle bizonyság.
És ez csak akkor lesz pozitív előjelű, hogyha én önazonos vagyok magammal, ha én minden helyzetben Krisztusé vagyok. Mit mond az Úr Jézus Pálnak, amikor találkozott vele a damaszkuszi úton? Azért jelentem meg neked, hogy szolgámmá tegyelek, hogy tanúbizonyságot tegyél arról, amiket láttál, és arról, amit ezek után fogok neked magamról is kijelenteni. Ezt mondja nekünk is. És mindenki, aki látja az életünket, az valamit lát belőle. A kérdés az, hűséges vagyok-e az evangéliumhoz, önazonos vagyok-e, Krisztus ott él bennem, és megvan-e az a szeretet bennem, hogy ezt láthatóvá tegyem mások számára. Az én számomra, amikor megtértem, akkor volt egy néhány hétig, talán 1-2 hónapig, volt egy nagyon rossz érzés. Hirtelen rádöbbentem arra, hogy az én életem minden pillanatát látja valaki. És nyilván ez Krisztus. És ez a számomra egy nagyon idegen érzés volt először. Azzal együtt, hogy a találkozásom Krisztussal az egy igazi meghatározó élmény volt, de valahogy ez meg kellett szoknom. Meg kellett szoknom azt, hogy az életem minden pillanatát látja valaki. És ez ijesztő lehet. De ez a misszió. Bárhol vagyok, bármit teszek, az a misszió. A kérdés az, hogy én ki vagyok, mi válik ebből láthatóvá. De hogy ne nagyon elrettentselek benneteket, szeretnék még egy verset felolvasni ebből a szakaszból, ahol Pál bizonyságot tesz arról is. De mivel az Isten minden mai napig megsegített, itt állok, és bizonyságot teszek kicsinyeknek és nagyoknak. Akár merre vezet az életünk, akár milyen helyzetben vagyunk, vagy leszünk, lehetünk olyanban, mint Barnus barátom, vagy ne adj Isten olyanban, mint Pál, hogy a király előtt állt, és a helytartó előtt állt, az a bizonysága, hogy mind e mai napig megsegített az Isten. És ezt nem egyedül kell tennünk, úgy kezdtem, ha emlékeztek, hogy Isten, az Úr, Krisztus teszi a missziót. Minket csak felhasznál ebben. Ő az, aki végzi a missziót. És Pál is azt mondja, hogy minden napig megsegített az Isten. Akár kicsinyek előtt állok, akár nagyok előtt. Bárki előtt teszek az én életemmel bizonyságot, ebben ő az, aki megsegít, aki áthordoz, és aki segít. Legyen ez a mi életünkben is így. Hadd hangsúlyozzam még egyszer, a kulcskérdés az az, hogy mennyire vagyok hűséges az evangéliumhoz, mennyire vagyok önazonos, mennyire valódi az én hitem, él Krisztus én bennem, és mekkora szeretet van bennem a többi ember felé. Ezeket láthatjuk itt ebben a történetben Pálnál, és én javaslom, hogy ha esetleg szántok rá időt, akkor még olvassátok el otthon is a történetet még egyszer. Hadd végezze el a többi munkát még Isten szent lelke bennünk, ahogy olvassuk és ízlelgetjük ezt a történetet és Pál életét. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Amen. Amen. És nem tudom, imádkozzunk az ige felett. Úgy tudom, hogy ugyanúgy, ahogy az elején így külön-külön szoktatok imádkozni. Úgyhogy akkor erre most is lehetőség van. Imádkozzunk. Köszönjük, Uram, hogy adtad a Te igédet, ami számunkra, amiben mint egy kifogyhatatlan forrás, mindig valami újat adsz, mindig valami csodálatosat mutatsz meg nekünk, és köszönjük Pál példáját, köszönjük ezt a szituációt, ezt a képet, Uram, köszönjük ezt a leírt eseményt, hogy a Te szent lelked ihlette Lukácsot, hogy ossza meg velünk ezt, és így ossza meg velünk, hogy láthatóvá válik Pálnak a szíve, Pálnak nem csak a helyzete, hanem a szíve is, és az, amit Te végeztél. Köszönöm ezt neked, Uram, köszönöm, hogy a Te ígéden keresztül beláthatunk ezekbe a pillanatokba, ott abba a terembe, ahogy Te Pálon keresztül uralkodtál a király felett,
a helytartó felett, magasztallak téged, magasztallak, Uram, hogy ezt nem csak azért adod, hogy mi valami csodálatosat lássunk, hanem ez tükör is legyen a mi számunkra. Hogy magunkat is meglássuk ebben a történetben, ebben a tükörben, és fel tudjuk tenni magunknak a kérdéseket, hogy mi az, amin változtatnom kell, hol kell valahogy közelebb kerülnem, vagy nagyobb ajtót nyitnom Krisztusnak. Erre kérünk téged, Uram, hogy úgy lakjál, éljél bennünk, úgy legyél a mi Urunk, hogy formáld át a mi szívünket, a mi gondolkodásunkat, a mi egész lényünket, a mi egész bensőnket, azzá, a Krisztusivá, amivé te szeretnéd formálni. Hogy ez legyen látható, ezt lássák az emberek körülöttünk, ezt lássa a világ. Ez világítson, ez adjon ízt, ez mutasson meg téged, és tegyen kívánatossá téged. Add ezt a kegyelmet, ami számunkra, ahogy Pál erről is bizonyságot tesz, hogy te vagy az, aki ezt végzed. És vele voltál minden napon, így velünk is. Köszönöm ezt neked, és ezzel a reménységgel imádkozom mi most, Uram, ezzel a reménységgel zárom le ezt az igehirdetést, hogy elvégzed bennünk ezt a munkát, és láthatóvá válsz a mi életünkben. Amen. Tanítást, és akkor most tulajdonképpen a záróénekünk előtt még hirdetést mondanék, hogyha lenne, de különösebb hirdetés nincsen, annyi van, hogy jövő vasárnap Sipos Andris fog prédikálni nekünk, és ez lesz a következő találkozásunk. Úgyhogy
Legyen kegyelmes hozzánk az Isten, az Úr közel, jöjjön Uram Jézus.